Sziasztok, mindenhol Robloxon, csak nézzük is. Egy kis Retail Tycoon 2. És hát tolassuk, mindjárt nagyobb képernyőbe rakom, ez egy rövidebb cím lesz. Készült egy 1 óra 24 perces dolog, amit hozzá akarom a fiókhoz, hogy fel tudjam tölteni, majd megnézem a papámhoz. Ő majd megmondja, hogy most lehet, nem lehet, na mindegy, na, hogy csináljuk. A felvétel az elindult. Be is tölti. Load. Okay. Ugye feláll a játék. És kell felállni. Oké, már kezd. Már fel is állt a játékunk. Sprinter van. Holnap is lesznek videók. 4 órások. Csak ilyesmi. Megnézem ennek a embernek a boltját. Ó, jó, koszos. Viszont nagy, ez a Leóé. Nem foglalkozik sok mindennel. Játékok, kaják. Lehet én is itt akár egy Toy Store-t. Mert azt nagyon sokan fogják majd keresni, gyerekek. Ja. Na, mi az, ami nem kap levegőt és kicsit függ? Na, mi az? El kell az összes, hogy hívják ők? Persze, nem kell. Jöhet a Toys. Kattintszak. Ez a finance repszünk, aki hitelt ad az embereknek a bevásárláshoz. Viszont annyi a feltétel, hogy ezt nekik le kell vásárolni. Nem vásárolják, mert vissza kell fizetni. Kell vasvilla. Hát akkor most nem fogunk vásárolni. Generátor. Menj le a finészre, persze nincs rá pénzed. Ezt el kell mondani. Hogy hívják az 5. kerület doktorát? Na, szerintetek hogy? Elmondtam, hallottam? Hogy? Mondjad, hogy hogy. Doktor Ötken. Nem. Oh. Aha, itt vannak a banditák. El is kaptuk. Egyébként nagyon rossz a biztonság, mert nem kapja el, no. Igen. Nem tud, mert ülni nem tud. A Bossi játszik, én Robloxból sok videót. Hogy hívják a gyors indián? Dávid? Hogy hívják a gyors indián? Igyekszem. Mi? Mondja, hogy szabad a gazda, 30. Nem, mert mindjárt jönnek a rendőrök és veszük ilyen.
Ugye majd átállok a játékokra. Mert azt nézem, hogy nem olyan drága egyébként, mert Toys 20 darab, egy darab 20 euró, és Miért miért nincs olyan volna? 100 az 2000, de hát visszafogad. Eladom ezeket. Mert sosem tudja megtárítani. Tehát ez ilyen anya. Ez egy ilyen program, ott van a színindítása, felvételindítása, jelenet, be kell ide rá kellett jönnöm, hogy elindne fekete képet, hogy olyan játékot, hogy Te mit csinálsz? jobb klik, hozzáadás, és kijelző felvétel, és így tud ilyen lenni a felvétel, hogy a játékot mutatja meg a monitort. Akkor itt van minden. Most veszed megint? Aha, Teljesen. Mennyi helyed van még azt, hogy azt a négy? 10-valahány gigám. De holnap megvágok 2 videót és felkerül. Holnap megkérdezhetem a Csabát, hogy lehet hosszú videókat felrakni, mert őnek is ilyen 5-6 órás videói vannak. Ő mondta nekem ezt az OBS-t. Na, elmondhatom. 4-es a bolton gyerekek, az azért ahhoz képest elég jó. Nem adhat neki hitelt, lehet, hogy van tiltva a hitelkártyája, vagy nem tudom. Vagy csak túl sokat kért már. Bármi meg lehet. Egyébként hogy néz ki anya a bolt? Nézd meg! Anya, itt fent van az egész market rész. Itt meg ezek a finész repszek. Az olyanok, vagy teszek nem még többet is. Szabálytalanul visszad a szekét. Fölakad az autó, és nem lesz szabad az autó. Baleset veszélyesen visszad a szekét. Itt van fent a szemét, de a takarító lemegy. Mindjárt ez generál, vagy hófúvó. Nem más. Van-e még kirakni való? Aha. Még 3 garden toolszom, 2 fejlesztőpliszom. Még van. Meg van 2 darab. Hát akkor sapvak helyett ki kéne tenni egy ilyet. Hoverboardot, vagy biciklit. Hát szerintem biciklit. Oké, na itt a bike. Na, 2 bogár ulapfán miért nem fotizom? Dávid. 2 bogár ulapfán és miért nem? Hú, most rengeteg a betörő. Mert jön a buborom. 2 kasszám van, egy önkiszolgáló, meg egy. No. Tárolj. Van még autó alkatrészem is 10 darab. Kárbetteri.
Van generátorom. Áruljunk, atyánk lawnmower. Köszönjetek el, És hát, legyetek. és hát akkor viszont ezt irakozatok fel, nem most fiatal. Hallod? Tudjátok-e? Oké.